Oké, és kacok, itt is vagyok. Mehetünk itt szépen tovább. Hát egy picit hosszabbra sikerült a szünet, mint terveztem, de hát ez ugye nálam is szokott lenni, de se baj, hogy menjünk szépen. Continue, yeah! És akkor nyomok egy X-et is, így, né. Még hang van, kép van, minden van. Szükséges egy közepesen ostos streamhez. Ja. Tehát akkor itt hagytuk abba, hogy... Ez valami városszerűség lehet. Mind my step. Ja, meg arcon vágtunk egy távot. Ők már itt körül. Ó, de szép ez a játék amúgy. Ja, megdöccen az FPS, de nem olyan vészes szerintem. Hát ti meg mit? Jaj, az egyik szegényt lenyilazták, tényleg Kánon meghalt. Meg most itt szomorkodnak Rikka, meg Kaldani. Ezekkel tudunk beszélni. Hello. Na most. Nem akarnak velem beszélni. Have some respect. This really isn't the time to talk. Nincs idő most beszélgetni, azt mondja. Az igen? Nem rossz szív van nála. Hát a ruha az annyira nem. Feel like we're being watched. You're being arrested for theft. If you have a defense, make it now. Micsoda? Milyen kis... Mi a fene történik? Hát... Jaj, nem szabad lett volna kilútolni szegényt. Ha nem megyünk börtönbe, az kizár dolog, de milyen kis kézi crossbowja van, nekem is kell egy olyan. Mi lenne, ha kapna 50 valamit? Your bribery attempt has caused some offense. Violence it is. Nem már! Én... Hát akkor... Jó, ezt visszatöltjük igazából, de nem megyek börtönbe, ez kizár dolog. De nem fog itt megölni se szegényeket. A picsába már. Ez csúnya volt. Na hát bekezdtem megint csak. De meg volt halva a szegény bácsi, vagy néni, vagy mi lehetett, az nem is figyeltem. Hello. Rikka. Mekkora farka van amúgy. Szegény, de most... Jó, mondjuk piros a... Aha. Tehát akkor most ott van nála az íj, az mert ő nem fogja használni szerintem. Te veled lehet beszélni ott? Glad you made it inside. Na. Doubt we'll be safe here for long, though. There'll be more coming. Goblins hunt in packs. A goblinok ugye falkában támadnak. Igen, fel tudtok tartani a horda goblinokat erről a pozícióról. Mondhatnánk neki, szánalmasak vagytok, de nem. Maybe, but we're not fighters. If they broke through, it'd be a massacre. The sooner we leave for Baldur's Gate, the better. Baldur János kapujához akarnak menni ők is. Milyen messze vagyunk a várostól? If the road was clear, a 10 days walk maybe. But while the goblins are out there, it might as well be the other side of the world. Dig a hole and be done with him?
We could say a prayer. Igen, mondjátok el az imádságot. Yeah. Very well. Yeah. That would be good. Vajon itt fogják hagyni a holttestét? Not now. Please. Oké, nem bántjuk. Hagyjuk. Hát, szomorú. Jó, oda kell figyelni, mit csinálok, meg menteni másodpercenként. Na, mi a fene? Mi van? Ez most mi? Mi? Bugbear Assassin? Aha! Ezek gonosz asszaszinok. Meg kell ölni. Softer than a whisper. Megvan a kritikál hét. End turn. Oké, előre. On I go. Hát égessük meg. Nem volt elég sajnos. One can't always be a gentleman. Tényleg valami új skilleket is. De feloldottam volna az előző rész végén, de most nem találom itt. Menjen ez. Nagyon jó. Szituációs akció. Micsoda, you have unlocked. Ezt most nem értem. De akkor itt valakit megpróbáltak megasszaszinálni, és mi ezt megakadályoztuk. Lehet, hogy őt, Nadira, várjál, mindjárt beszélünk veled. Zogány volt nála, vagy ilyenek. Na, beszéljünk vele. You have good timing. Na, Never been much of a fighter, so wrestling a bugbear would have gone poorly. But you're not here for heroics, are you? Avernus's stench is all over your skin. Avernusnak a tűz a Your rajtunk van. devil mistress sent you to get her soul coin back. Too bad. I earned Miről it, beszél fair ez? and square. Coin Mistress, nem tudom miről van szó. Nem vagyok devil szerváns. Mondhatnánk, hogy még, hogy így van, ahogy mondja, de nem. Ezt a köszönetet kapom. Nem kérdezzük ki, milyen You coin? almost seem honest. Care to explain why you reek of the hells? Hát perszúálni kellene, de abban nem vagyok túl jó. Ötöst kell dobni két kockából, az csak menni fog. Hopp. Az nem volt túl nehéz. Most két kockát dobtam. Well, that's quite the story. And I thought I was doomed. Now I feel sorry for you. Here. Take this. It's worth a fortune. But a fortune's not worth much if you're dead. Consider it payment for saving my Na, life. valamit kaptunk A tőle. soul coin, true Soul to its coin. name, holds a mortal soul inside. It serves in the nine hells as Halandó very lelke van benne, valuable és currency. pokolban van, és valami. Az igen. Az egész komoly cuccnak hangzik. Már találtunk valami ilyesmit. Nézzük csak meg. All right. What now? De az inventoryba rendet kell tenni. Tényleg keresni kéne egy boltost vagy valamit, mert... Sőt, 3 is van belőle. 300-at ér.
Ó. Nadira. Time to press ahead. Még mindig ott állnak a szegény halott teteme fölött. Squirrel might be the Squirrel. single most adorable creature you can recall in all Nagyon your aranyos stunted memory. kreatúra. It would be ever so twee if it were climbing a tree. Ah, Surely you should be reserving your foot for more deserving foes. That poor creature was harmless. ezt most miért csináltam You amúgy? stare at the body before you. Mi a fene volt ez? No idea what just happened. Úristen, ez mi a fene volt? Az ideg megrángatott, és szegény mókus felrúgtam a picsába, szarrá ment az egész teste. Én ezt nem akartam. Mondhatna. Mondhatnám, hogy nekem jött. Ott csak csembe. Szerintem inkább jobb, ha csembe maradok. De ezt gondolom magamról, de... Nem, hogyha ezt mondom, akkor tudja azt hiszik, hogy valami elmebeteg vagyok. Inkább csendben maradok, az a legjobb. The swirling bile cauldron of your brain is cooking up a poison stew. Bajok vannak a... Inspirálva vagyok. Micsoda? Hogy lettem ettől inspirálva? De szörnyű. De nem is ez vagyok én. Hogy nézek már ki? Szegény mókus. Hát ez szörnyű volt. De nekem jött. Úristen. That might be worth it. Hoppá. No hope of clearing this without a shovel. Jaj, egy kibaszott ásót szerezni kéne mindenképpen, mert ezt... Úristen. Felrúgtam a mókust a picsába. Nem vettem be a Thanaxot, az a baj. Jaj. Nem vicces, nem. Ez nem vicces, ez szörnyű. A fene folyik itt. Mi ez a hely? This grove is kept by Sylvanus' faithful. Sylvanusnak a hűségesei tartják fenn ezt a helyet, bárkik is legyenek azok. Cursed to put my hands on everything. De mit szóltok ehhez, hogy felrúgtam a mókust? Bármit I've tudtok never had mondani? cause to visit a druid's grove before. Ha? Magic weighs heavier here, seeking solace in root and soil. Grounding, one might say. Pickpocket, you can steal from others by hiding. Oh.
Miért akarnám én ezt tenni? This place seems remarkably tense for a sacred grove. Perhaps we shouldn't linger, Nem kéne erre járkálni. but let's at least see if there's a healer to be found, first of all. Hát, ha van egy healer itt a közelben. Every Githyanki has held a sword by age 6 and claims their first kill by age 10. Az igen. Yet these tieflings claim barely a single warrior among them. It's a wonder they've survived even this long. Entirely. I was as devoted to my studies as I was to my training. Each creche contains a Sathisk purification device. So I learned from the writings in the Kalir library. The library was a gift from Vlakith herself, that we may gain total understanding. Az meg ki lehet. Countless scholars roam the astral sea and beyond, observing the ways of our lessers, exploring planes so distant order turns to chaos and cold fires rage. The planes are ever quaking, and their peoples ever shifting. The Githyanki possess an eternity of knowledge. Yet we still collect more, infinities upon infinities. Tehát akkor lehet lopkodni itt. Ikaron. Keresni kéne egy boltot. Az a legfontosabb. Kőajtó. Várjunk, de ez nem úgy néz ki, mintha bolt lenne. Pex. Ezek se nagyon... De nem, nézzük meg, hát a boltosok. And we'll have a dog, right? They That's don't good, yeah. allow them in Baldur's Gate. Nem engedik be őket. Cats, though? A little orange cat. And a house with a little door so that it can come and go as it pleases. And a high fence to keep eavesdroppers out. Nem akartalak megzavarni titeket. Thanks. I suppose we'll all need it. What about you? Big plans for when you get to the city? Új életet akarok kezdeni. Vagy egy új ember lehessek. Ja, Luck's been on our side this far. No reason to think it'll run out now. Optimism, my friend. Try it out. Surely destined for the slaughter. nagyon What would be nyugodtság more van. perfect than to die by your love's side? Na na. And known love was not enough. Óvatosan velem, mert nem bírok magammal. Hiányzik a forge, na? Nem egy kovács vagy. Seems like a good moment to talk. Thanks for fighting off those goblins. Az, hogy If you need to elharcoltál replace any a gear, goblinokkal. just ask. Na, My selection's pretty slim. I had to leave most of my equipment in Elturel. Nézzük meg, hogy mit árul. Ó. Úgy látom itt a trading, meg minden ugyanolyan, mint a Divinity-ben, úgyhogy... Várjunk, csak hogy is volt ott?
Azt a mindenit, milyen fegyverzetek vannak nála, oké. És nem is drágák. Szerintem az lesz, hogy fogom ezt a sok ócska vasat. De milyen offer? Aha, offer value 12. Igen, jaj, aha. Nagyjából beugrott már, hogy van. Tehát oda kell adni mindent, amit el akarok adni. Aztán itt az ára ide van kiírva. Hát ezek amúgy is fors fegyverek, úgyhogy... Szerintem az alapfegyvereink jobbak, mint ezek rituális szakmák. Mondjuk lehet a fákját nem kell... itt van nálunk egy, jó. Hát ez egy rusnyas shield. Ilyen van rajtam. Eladjuk. Igen, ez 354-et ér. Akkor úgy volt, hogy akkor innen a goldból kivettem 354-et, ugye. De adjuk áron alul inkább. Így, biztonság kedvéért, confirm. Igen. És akkor... Aha, jó. 656 aranyunk van. Hát szerintem ezt most már így eladhatom, nem lesz itt szükség ágyakra, nem? Csontra sem, meg ilyen fasságokra. Nem kell ennyi gyertyesre, ugye? Se. Poharak se. Távol ezek semmire nem jók, csak eladni szerintem. Vágódeszkok. Ja, meg ez a sötét agy. Még jól jöhet egy ilyen sötét agy. Hát igazából ennyi, úgy tűnik. Akkor azért 22-t, és akkor kérünk 22 aranyat érte. Vagy 20-at. Szeretik, hogyha áron alul adok. Aha, attitűd. 2. Ha felvisszük az attitűdjét, akkor lehet, hogy még jobb áron tudok tőle szerezni dolgokat, legalábbis így volt. Na nézzük csak, hogy mit van eladó. Ideje lenne már valami jobb fegyvert beszerezni. Hát ez nem jobb. 4-11 damage, 5-10. Úristen, ez micsoda? Mi ez? Nem látom, hogy hova van írva a... A rob of... Melee, csak annyi van, de hogy mi ez pontosan, azt nem írja. Még Shadow Artnak van egy elég jó... Hogy is hívják ilyen spearja. Great Sword.
Plusz 1-es ráadásul. Heavy crossbow. Light crossbow 5. Megyünk a... Nem vagyok vele, azt írja, hogy not proficient with martial weapons or heavy crossbow. Hoppá, akkor ez nem nekem való. Csak ez jöhet szóba. Egyel nő a damage. De legalább már uncommon szinti. Weapon enchantment plusz 1. Picit nagyobb a piercing. Hát, annyira nem tudom, hogy megérné megvenni ezt, vagy tartogassuk a manit valami jobb cuccokra. Ezek nem olyan jók. Lehet, hogy inkább ruházatot kellene. Ó, ez lehet, hogy nem néz neki rosszul. De én nekem light armor való, ugye? Igen, light armor. Aha, padded armor. Hát egyen jobb. Hogy néz ez ki vajon? Meg lehet nézni? Jó kérdés. Heavy armor. Igazából ami legfontosabb lenne, az ilyen healing-elő cucc. Ez lehet nem a kovácsnál van. Nézzük meg a többi boltost. Kösz. Hells take me. What I wouldn't do for better tools. Aha, most ezt kiírta, amit elmondtam az előbb. Hát te? Ah, if it isn't the talk of the camp. Thank goodness you came along when you... Oh! Ethel. You're twitching something fierce, love. Aha. And your eyes. Mi van a szememmel? You look like you don't know the meaning of the word sleep. Auntie Ethel will sort you out. I've lotions and potions galore. Hadlám. Oh, nothing as fancy as that. But I come from a long line of women with a dab hand at such things. Aha! You take a sip of that and you'll feel right as rain, sweetie. Inkább nem innék meg idegent. Oh, healing potion. Oh, stop with the sweet talk. Here, take the end of the bat, just in case. No, ingyen I'm sorry potion. to go on about it, but are you all right? You're looking awful peaky. Hát van egy kukac a fejembe. Oh, I've seen it all. I once had a fella who'd been caught dabbling with a dryad. The wife was none too pleased and introduced him to a pot of boiling oil. But worry not. I fixed him up, and depending on the lighting, he looks good as new. My point is, whatever ails you, I promise I've seen worse. What is it, Petal? What's wrong? Aha.
Ezt nem mondjuk el szerintem. As you recount your adventure, Auntie Ethel nods along. Her Nem tetszett eyes Shadowheartnak, hogy wide. elmondtam. You poor pet! My heart goes out to you, truly. I see no sign of a tentacle yet, but that could change in an instant. You need help. Serious help. I've ne'er a potion or lotion here that could do it, but yes, I may have something at home. I've collected some interesting bits and bobs over the years. You'll have to stop by my house, just at the edge of the forest. Az erdő szélén a házába kell. I'll be heading back soon, so I can meet you there. Ott találkozunk, azt Now, do you mondja. need anything? I have a few odds and ends for sale. Hey, bother. 0,7 damage. Bot. Láthatatlanság, itt a healing potion van nála 100. Egy darab 100-ba kerül, nem már is mi a gold, 100 gold. Greater healing. Várjál, mert mi a fene? Potion of healing, ez 100-ba kerül. Greater healing, ez 40-be. Há? Jaj, hülye vagyok. Hülye fasz vagyok. Hát ez a 4 darab kerül 100-ba, szerintem, ugye? Ugye? Így van. Lenne megvenném. 140-ért. Hogy legyen. Rengeteg aranya van amúgy. Kár, hogy nem tudom elszedni tőle sehogy. Tizenkét. Aha. Hát, igazából ennyi. Be careful on the road. I'd hate if something happened to you. Nem tudom, egy Take kicsit care, gyanús ez a vénasszony. I would hate if something happened to you. Persze. Shadow, hát mit szólsz el? Miért nem tetszett neki, hogy elmondtam, hogy egy kukac van a fejünkbe, segítsen már valaki? Something the matter? Nem tudom. Hát te? Goblins, druids. This grove is a death trap. Grab what you can and get out. That's my advice. Oké. Várjál már, nem Zorrut keressük amúgy? Nem Zorrót. Zorrót keressük, akkor veled kell beszélni, és itt mutat rád is a nyíl. De várjál. Előbb nézzünk már szét, hogy van-e itt még valami bolt. Swing and swing and parry. And again. Take your time. Swing and swing. Get a feel for it. Láttik? Beszéljünk a nőcivel. Hells! We can't just leave. They're kin! I'll not gamble our lives, our futures, on people who are as good as dead. We must leave for Baldur's Gate at once.
Can we all just take a moment, please? What's the point in blades and spells if we don't bloody use them? We should stay. These people aren't fighters. We can help. Így van. Or yell louder. That's fine too. Megpróbáljuk meggyőzni, de nem tudom. 10-es kell dobni. Adjunk bónuszt oda. Így van. Dobjuk azt a kockát. Nem már! Hát hogy dobhatok ilyen szart? Hát de szörnyű. Még egyszer. Erünk jót. Azért mondom. Erről van szó. Maradjatok, harcolunk. Thank you. It's the right thing to do and you know it. She's right, Roland. We're better than this. Zergen. Fine, I'll stay too. Lest you both end up with your throat slit by Goblin blade. Thank you, Roland. Nagy királyok voltunk. Hűha. A lucknak itt komoly faktora van, úgy látom mégiscsak itt a... Veled beszéltünk? Áron. Refugees, adventurers, no one in years, and suddenly we're overwhelmed. Well met. And thank you for beating back those goblins. Most brave of you. Is there anything you need? Act fast if you do. The ritual will be complete before Tényleg too valami long. rituálét kell megnézni. Just some bits and bobs I no longer need. Na. Lehet vele is trédelni. Nála viszont nincs arany, jól látom. Ó. Acid arob. Ilyen éleszt. Ez kell nekünk. Ez nagyon drága, nem tudjuk megvenni. Vagy megint hülye vagyok. 3 kerül 7,50-be, ami azt jelenti, hogy 1. Hát de egynek meg nem sok értelme van. Túl kevés a money. Hoppá. Ez nem rossz kesztyű. De drága. Minden drága. Ó. Hát, kár, hogy ugyanannyi a damage-e. Meg nem is vagyok vele profi. Isakunk még nincsen, de nem is kell nekem ilyesmi. Viszont ami kell, ami nagyon kell, az ez. Úgy látom, hogy vele máshogy működik a trade, levonták a manit. Jó, menjünk, ásunk. Vagy itt nem tudom, azt mondták, hogy mindjárt véget ér a rituálé. Nem tudom, remélem nem vagyok időhöz kötve. Can't keep the goblins out forever. This is no fortress and we're no warriors. This place is a bloody death trap, not a sanctuary. You should clear off while you can. Ennyi. Várjunk, itt volt a város előtt egy ilyen jásható cucc. These tieflings prove fragile. I've a mind to end their misery myself. Úristen. Calm yourself. They're Mondjál mellé. survivors, not soldiers. I failed to see the distinction.
Hol volt? Itt lent? Nem már. Na? Az igen, hogy kiástam. Healing. Mind Reading Potion. Jól hangzik. És Gold. Nagyon jó. Na, végre van egy ásóm. Mert megállíthatatlan leszek. Beszéljünk azzal az orróval. Annyi. De hol volt? Ott van Zorro. Lehet, hogy nagy mentést is csinálok. Így né. By Mordai's eyes. Another one. My friend's blood not enough. Come to rip me open too. In Kresh Kalir, a formal greeting begins with a bow. Is this monster with you? You dare interrupt? Has the tadpole ravaged your senses? Kichoki. Fine. Legyünk durvák. On the road to Baldur's Gate, near the mountain pass. Saw us for we saw it. Jammed its blade through Yul's belly. Straight to the other side. Az igen, nagyon durva. I just ran. Ilyen gyáva vagy. The map. Show me. No hard feelings. Hangulatingadozásaim vannak sajnos. Nem tudok mit tenni. Na mi az? The last time a subordinate questioned my judgment, I ate tongue stew that very night. Az igen. I warned you, didn't I? You ought to reconsider keeping her around before she causes real trouble. Kenyak, your tantrum proves you no wiser than a hatchling. The teethling was clear. If there are a Githyanki west of here, that must be our objective. Purification cannot wait. I am unfamiliar with the, well, I shall not say culture. Custom, perhaps. You will educate me on matters of this Fey run. The
creche holds the Zaithisk. It will cleanse us of the parasite. By covenant, I can say no more. Hát nem tudom, hogy mennyire bízzak meg benne. Something the matter? Hát nem tudom. Ajaj. Ja, az egy patkány. Várjunk már, patkányt is fel fogjuk rúgni. Hova szaladt? Úgy egyébként rengeteg felem. Get Auntie Ethel segítségét. Find the Githyanki Patrol. Stone Door. Na vajon merre? Várjunk, mentek még egyet, mert... Hol lett ez a patkány? Kíváncsi vagyok, hogy fel lehet-e rúgni. Valami cicereg. Nézzünk be a kő ajtó mögé. Ó, secluded chamber. Nem egy dungeon. Zevlor. Hellrider Exile. Pokoljáró. Pokol lovagló. Hello. Kick. Zevlor. Have you spoken to Korga? Jaj, te voltál a kapuban, mi? Még nem. Kaga. Azt kell megkeresni. Of course, you have your own business to attend De várjál, to. beszélek. If the druids won't abandon this ritual of Tehát el theirs, kell hagyniuk a there will be rituálét, mert For baj all lesz, of azt us. mondja az öreg. Rendesnek tűnik, tehát akkor No, sir. keressük meg azt a But if there's a clear path magát, past és those mondjuk meg goblins, neki, hogy el kell hagyni they'll a find it. rituálét. Biztos, hogy hallgatni fog egy teljesen idegenre. De ha nem, akkor meggyőzzük. Ezek a szarvas nénik, meg a bácsik, ezek a tieflingek. Egyébként ilyenek is lehettünk volna mink. Amúgy volt vagy... nem tudom, vagy 6 féle faj, amik közül lehetett választani. Én kiválasztottam a legunalmasabbat, az embert, ugye. Mi történik itt? Jaj, te pánikolzott. Voltak törpék. Tündék, koboldok. Halott izék. Where are my boots? Hát te. I can pack or talk, and right now I'm packing. Oké. Orka. Nem mit csináltak itt? Menjünk, folyjunk bele ott az ügybe. Még ship prison. Mi történik itt? Jó, crossbow van, nekem is olyan van. Your hands are shaking. Elkaptak egy goblint. Put it down! She can't fight back! That's the point. Get out of the way! She didn't kill your brother, Arca. You're better than this! Ki volt a testvére? Wonders. If the crossbow bolt shot through her mouth, would she taste the metal before she died? Olyan, kezdenek elmenni otthonról, de hát... Shoot before you lose your nerve, Tiefling. If you ever had it to begin with.
Na mi a fene legyen itt? Hát azért a crossbow elé nem akarnék beállni. Még nem is biztos, hogy ez rossz. Hát ezek támadták meg az egész helyet. Kíváncsi lennék, hogy mit tudnak ők elmondani magukról. I didn't ask for you to say a damn thing! Nyugodtság van. Out of it! De ez azt mondta, hogy nem ő ölte meg a testvérét. Nagyon kemények. Looks like the Absolute sent me a protector. You gonna kill her too? You! Move! Húha, én ilyet szerintem nem tudok csinálni. Jó, a Kánon volt az ő testvére, aki ott meg volt halva. Ez nem biztos, hogy sikerül, nem értek ehhez, ugye? +1 from wisdom. Meg hogy segítene ez rajtam? Hoppá, 10-es kell dobni. Ajaj. Marha jó. Hát ez nagyon nem megy. És már nincsen bónuszom se rá. Na végre. Úristen. A láknak itt nagyon fontos szerepe van. You're right. I wish you weren't. I really do. Damn you. Damn it! Why do you care if a goblin lives or dies? Your soft heart will be the death of us. You'd better be right. It's all right, Arca. Let's go. Na. You're gonna be Egyébként. every last one of you. Egyébként, amit... Hát elég nagy hipokrata vagyok, vagy hogy szokták ezt mondani. Valamit akart tőlünk Believe it él. or not, but I witnessed a similar standoff back at the Yawning Port. No, bátor voltam, ugye? Of course, an establishment like that invites all sorts of outlandish entertainments. Oh, a drow, a dragonborn, and a cleric of Cyric walk into a bar. Your standard fare. Maybe someone was cheating at cards. Maybe it was some weird lover's quarrel. In any case, out came the crossbow, and a hush fell over the entire room. I stood up and yelled, "Shadow Dark Ale for everyone!" The crowd cheered. The tension drained into 6 tankards, and soon all was well again. In a place like the Yawning Portal, the most powerful magic is calling for a round of drinks. Mind you, all I did was call for ale, but you went and stood in front of that crossbow. I'd drink to that. Na, tetszett neki. Nagyon jó. Vele vajon tudunk beszélni még? You're gonna be sorry, every last one of you. Ain't sure why you're protecting me. Don't care neither. It's too late to make friends, warg meat. My tribe's coming. They're gonna burn this pretty place for the glory of the Absolute. Az Abszolútnak a tiszteletére, az mi a fene lehet? Goddess. Istennő. We're burning her name across the face of the world, we are. The Absolute is gold from the sky, she is. The blessing in the storm and the storm itself.
My tribe can tell you everything there is to know. Absolute bless one of our own. Priestess Gut. Got a whole lab set up. Cooks up potions that fix our lads, no matter how much of a beating they take. Could probably stick your head back on if someone was to chop it off. Mighty booyog. A goblin healer. We really are desperate, aren't we? Aha, tehát lehet, hogy ő segíthet rajtunk. Get me out of here, and I'll tell you where to find her. Deal? Okay. Then hurry up and do it. My tribe ain't as friendly as I am. Oké. Oh, you thieves are all boring. Megpróbáljuk kiszabadítani valahogy. Szerintem, ha csak így kinyitjuk, akkor azonnal rátámad mindenki, ugye? Beszélni kéne itt a rendőrséggel. Equipment chest. Bizonyíték csak. I'm gonna bite the heads off your kids. Hol van a... And your dogs. Vagy csak nyissam ki így. Remélem, hogy nem fog rátámadni senkire, mert akkor viszont nagyon mérges lennék. Biztonság kedvéért inkább... Ah. You gonna open this cage or what? Várjál. Well, hurry up. I got all the time in the world. You don't. Lockpick. Don't give me trouble now. Every last one of you. 10-es kell dobni? Szerintem menni fog. Ó, még a kesztyűm is ad plusz egyet. Jézusom. Nagyon jó. Oh, you! It's boring. Even your cages are boring. Ready to go meet my tribe? Just say the word. Jaj, hogy el kell kísérnem oda és megölni mindenkit itt közben. Hát akkor inkább vissza. Happily. Lead the way. Várjál. Nézzük csak. Biztos, hogy meg... Jaj. Várjál, eddig nem támadtak ránk. Azt írták, hogy hide-olni kell a teljes partit. A fenébe. Hát ez lehetetlenség. Vagy talán mégsem. Iha. No hesitation. De nem támadtak rám. Jaj, ne. Ez nem a kiárat. Pave my path with corpses. Build my castle. Swear that ox's gaze is following me. Swift as my feet can carry me. Your rescue attempt has been noticed. Ajaj. Choose your next move carefully. Ne haragudj. Aha, ez jó lesz. Jézusom, 15-ös kell dobni, az nem fog menni. Uha. Ó, Jézusom, hát azért ez... Ez nem fog menni sajnos. Ájjáj. Gyerünk már. Na? Eldad. Sikerült. You are persuasive enough.
You and the Goblin are free to go. Nagyon jó. Szerencsétek van, haver, mert amúgy visszatöltöttem volna a mentést. Nem akarom. Rescue attempt has Nem been már. noticed. Choose your next move carefully. Nem már, megint 15-ös kell dobni. És megint egy kibaszott 4-es. És nem tudok újra dobni. Your words are futile. The Goblin will not be allowed to leave. Nem már. Neither will you. Nem már, én nem akarom megölni ezt a szerencsétlen. A frances sem bele. Közvetlen közelről misszeltem, no ne csináld. Meghalt az a francba, ez így nem jó. Arra is vissza kell tölteni. A picsába. Oké, ez nehéz. Ez nehéz. Nem megy nekem ez a sneakelős dolog. Megpróbáljuk még egyszer. Jó volna ezt. Kíváncsi vagyok, hogy milyen gyógyírt akarnak. Jól van, jól van, jól van. Right tool will do the trick. Itt ennyi bónuszra szerintem bármilyen zárt kinyitok. Tehát ez milyen király már. Ready to go meet my tribe? Így van. Just say the word. Happily. Lead the way. Na oké, most úgy kéne kimenni innen, hogy... Nincs valami hátsó kijárat? Ó. Ó. Várjunk csak egy picit. Az igen. Nem már, ez micsoda? Underground Passage. Ó, lehet, hogy pont ez nekünk most ez csodálatos lesz. Fél pillanat, kacok, mindjárt jövök.
Na, itt is vagyok. Visszatértem. Na lássuk, mentsünk szerintem egyet egy ilyen rendes mentéssel, aztán lássuk, hogy hova vezet ez a... Já... Oh. Glowing eyes are rarely a good sign. Best be careful. Ne! Oké. Milyen jó, hogy mentettem. Jézusom. Oké, arra nem megyünk szerintem. Tehát egy lövésbe belehal ez a szerencsétlen. Minden áron. Na várjunk, biztos valahogy ki lehet kapcsolni, de inkább hagyjuk, mert komoly cuccnak tűnik, komoly cucc. Menjünk inkább, hát ha itt tudok ugrándozni egy sort. Aha. Nem rossz. I don't like the look of that mushroom. Úristen, gombák vannak meg minden. Nem menjetek már oda, ott a gombák. Jézusom, a fenét csináltok. Belemennek a gombákba. Na. Hűha. Oké, na ez vajon hova? Jaj, itt van valaki, nem már. Szerintem nagyon nehéz ezt a Goblin kiutatni innen. Ó! Jönk a tetőn. Hopp. Jó. Hide. That's a friendly looking shadow. Jézusom! Hát ez nem jó. Light on my feet. Shame the goblins didn't kill me too. Hát... I'm just sad. I'm bored. Tehát a piros az a látóterület? Igen. Hát... Nem túl jó ez a hely. I don't need any attention right now. Hiding successful, aha. How much further can I go? Menjünk erre. De arra meg nem a kijárat van. Vagy menjünk ugyanarra, merre az előbb, csak... Mentünk itt is egy nagyot. Hiding successful. Best be on my way. Nagyon jó. Tehát akkor lehet a pirosba menni, de... To be cautious. Don't want to draw any attention. With haste. This calls for careful footwork. Hope this ends well. Már. Just out of view. Ja, jó. Kezdek ráérezni. Oké, már nagyon közel van a kijárat.
Szerintem itt rámentek az előbbi mentésre. Oké, már nagyon közel vagyunk, ott a kapu. A többiek jönnek? Can't risk being in open view. Breathe deep and move. Remélem, hogy jön a Goblin. Hol vannak a többiek? Miért maradtak ott? Ne. Hát... Out of sight, out of mind. Time to press ahead. Hát sajnos beragadt a tím. Szerintem ők nem fognak utánam jönni, így ugye? A fenébe. Hát hiába jövök ki, szerintem nem ér semmit így, ugye? Nem tudom, a többiek miért nem jöttek. Something good here, I hope. Have to keep going. Hát... Ja, hogy itt már mindenki vergődik. Jó, ez nem sikerült. Hollov. Ez volt az utolsó jó mentés talán? Lehet, hogy az Underground Passage-et kéne megpróbálni. Hát, ha tudnám deaktiválni azt a tornyot. Hogy a fene se tudja igazából. De hosszú az út kifelé. Can't keep the goblins out forever. This is no fortress and we're no warriors. De most azt nem tudom, miért ragadtak itt be. Swing and swing and... Shame the goblins didn't kill me too. Breathe quiet. Move with care. Nem tudnak onnan lejönni. Mindenki egyesével leugrik onnan. Secrecy above all. De akkor átugranak majd. Ez fáj is. Waiting with bated breath. Várjál, mert miért mentél oda-vissza? I've got food, water, my dagger. Not one false move. Don't mind me.
Moving ahead. Nagyon jó. De a Goblin nem jön. That orc seems a little too interested in me. On my way. Don't waste a step. Why are you sneaking around? Jaj, neki is le kell ugrani, nem már. Aha. Hát akkor ezek már itt akciódnak. A fenébe. Oké, próbáljuk meg az Underground Passage-et. Nehogy kitöröljem a szévet, Csak ott meg az a torony elintézte se perc alatt. Na lássuk. Lehet az lesz, hogy oda küldöm. Let's get on with it. Aha. Egyedül menjen oda Shadowheart, és hát ha el tudja intézni a tornyot. Perception failed. Sajnos nem vette észre. A francba. Ez rohadt erős. Jó, itt még ilyen szarok is vannak. Ez így nem jó. Oké, ez ott nagyon erős valami. Lehet, hogy az ellen kéne elbújni. Ajjaj. Ha el lehet egyáltalán. Vagy csak át kell sprintelni, nem tudom. Itt csak. What path lies before me? De ugye a Goblin nem oson. Druid magic. Better tread carefully. Aha. Tudsz valamit? Pot interrupted. We'll get the druid talking. Grove's got to be full of magic. Itt meg sár van. That's why I've been stabbing all the rats. Might be spies. Oké, addig jó, de ne álljatok már ott. És ki is lőtték a szerencsétlent, ezt nem hiszem el. Miért visított már? Nem ezt akartam, hanem googolás. Mindenki googol. Glowing eyes are rarely a good sign. Best be careful. We'll get the druid talking. The pot interrupted van. 65-ös HP van annak a Guardian statue-nak. Még itt is van valami. Úgy. Lehet, hogy őt kéne előbb elvinni oda. Úgy, óvatosan. Nem tudom, mekkora lehet a hatóköre. No sign of the others yet. Do you think the fight up front? Jó, ennek nagyon nagy a hatóköre szerint. Shut it! Boss would rip you for talking that way.
He's boring. Aha, lehet, hogy ezzel lekapcsoltam, ugye? Ugye? Ne, vicca, ne gyere, ott megállsz. Nem mozdulj. Állj. Hogy kell neki ezt mondani, hogy álljon. De itt vagyunk mind. Could wake him up by chopping off a toe. That'd be funny. Oké, de ezekkel viszont nagyon nagy baj lesz itt ezekkel a warriorokkal. Don't wear his voice out. És szerintem itt is csinálok egy nagy mentést. Mit meg nem teszek ezért a Goblinért? Mit gondol a Goblin Slayer? Yeah, she'll kill us dead if we go back without her. We'll get the druid talking. Road's got to be full of magic. Nagyon jó. Hát kimegyek ide dashelni. Én legyek a target neki. Ennyit tudtam csinálni. Ujjaj. Az ott mi? A Guardian statue velük van sajnos. Én jövök. Nyomnék egy healinget. Nem már, hogy mellé lövök. Ez nagyon szanaszét van az ember. Tracker Worm, 3 ilyen nyomorult van itt. Vagy még a Goblinunk él addig. Oké, ők is mellé lőttek. Ajaj. De hogy most nézem, hogy Shadowhearték nincsenek kombatba. Az hogy lehet? Na most. No choice but to keep going. Hát én megint healingelek egyet. Jó lenne eltalálni. Hát mondjuk ezt. Nem rossz. Taking position. Szép lövés. Tényleg ezek az új skillek, még ki sem próbáltam. És ennyi. Immobilizált vagyok, na ne csináld. Kritikám, ez marha jó. Gondolom nem tudok dashelni, mikor immobilizál vagyok, ja. Ez nem jó. De úgy még nem mindannyian vagyunk harcba, úgy látom. És nála nincsen healing potion. Nagyszerű, nagyszerű. Viszont... tudja valahogy healelni magát, ugye? És
És amúgy jártak ide ti is a harcba. Az igen. I am become death. Szép. Még egy van. The dice roll in my favor. Onward. Kérlek, találd el. Nem már. Mondtam is, hogy találd el. Kérlek, találd el. Hát eltalálta, de maradt egy egész HP-ja. Már csak leszedjük, ugye? Nem már! Valaki szedje már le azt a patkányt. Találd el. Hát a... Hű. Akkor gyere ide. Na, ez csak megöli. Így van. Így bizony. Na, szerintem mentünk itt is egyet, így. Az ősök kulcsát kipikpoketeljük az alvó embertől. Ez jól hangzik, ez egy fontos dolognak hangzik. Nem tudom ellopni. Nem tudtam. His breaths are shallow, his wounds deep. He doesn't respond to your voice. Szerintem ne foglalkozzunk vele. Neked kilótolom. Vagy foglalkozzunk vele, de előbb ezt a goblint kéne innen kijuttatni, mert annyi baj volt vele. Alkímia. Tehát alkímiás izéket is kevergetni. Let's have a look. Remélem nincs több ilyen őrtorony, vagy mi. Light on my feet. I'll give it a shot. Aha, kapcsold le. Szép. Azt kapcsolta ki, ugye? Kérlek, mondd, hogy ki kapcsolta. Meg ne haj. Meg ne haj. Meg ne haj. Ja. Szervusz, Darkon. Bizúság vagy. Jaj, hát... Végül is róg vagyok. Nekem szabad. Na ez vajon hova vezet? Hűha. Oké, mentek itt is, rámentek erre. Jaj, nem így kell, hanem így. Így bizony. Éppen ezt a Goblint próbáljuk kimenekíteni. Tehát ő be tud mutatni valakinek, aki lehet, hogy tud rajtunk segíteni. Meg hát itt nem akarjuk magunkra haragítani az egész várost. Aztán remélem, hogy ez a városon kívülre vezet. Na, sikerült!
Good to be free again, gotta say. Na. Never break a promise, unless there's something in it for me. I'll introduce you to my whole tribe and put in a good word for you. See you at the camp. Találkozunk a campben, azt mondta, oké. Viszont én visszamennék és megnézném azt az embert, hogy tudunk-e rajta segíteni. Hogy eléggé le vagyunk harcolva megint, úgyhogy... Ajaj. Ugye mondd, hogy ez deaktiválva van. Úgy tűnik, hogy nem aktív ez a védelmi rendszer, nagyon jó. Viszont ott is van egy kapcsoló, úgyhogy még tudja, hogy van egy csapda. Jaj, óvatosan kell járkálni itt még. Próbáljuk meg meggyógyítani ezt a... Talk. His breaths are shallow, his wounds deep. He doesn't respond to your voice. Hát, nagyon ki van. Shadowheart nem tudja meggyógyítani? Wits and blades, always sharp. Take you. Na. Ébresztő föl. Let's get going. Erről van szó. Oh, thank you. I thought I was gonna die down here. Mondhatnánk, hogy azért be fogjuk fejezni és megöljük. It's my fault. I thought I'd given them the slip, but they followed me through the tunnel back there. I must tell the others what happened. I stepped careful. There are traps in these tunnels. Aha. And thank you again. Oké. Hát volt nála egy ősök kulcsa, vagy mi, de nem tudtuk tőle kirabolni. Mindegy, sikerült megmenteni, úgyhogy menjünk vissza a faluba. Kivel kell beszélni? Mert el is felejtettem, mert itt egy mellékküldetésbe bonyolultunk bele, amúgy. Remélem, hogy nem haragszik rám senki azért, mert segítettem megszökni a Goblinnak. Hopp. Na, itt meg követnek, érdekes. A háztetőre meg nem akartak leugrani. Vajon miért? Nem tudom bezárni. Na, hogy néz... Ja, egyébként itt van a csaj, aki meg akarta ölni a Goblint. Remélem, hogy nem haragszik rám, amiért segítettem neki megszokni. Hello! Having fun with your new goblin friend? Bet you aren't. Please, leave us be. This isn't a good time. It's fine, Memnos. I've had some time to think since we last talked. Can't say I'm enjoying it much. Oké, nem haragudnak, úgy tűnik. Tényleg egy questlogot nézlek már, hogy hol van egyáltalán a questlog. Aha, journal. Find a cure. Get help from healer Nettie. A Goblin Priestess is lehet megkérni. Onti Etelkát is. Meg ezt a krést is meg kell keresni. Van egy személyes questem is. Légy önmagad, gondolj mocskos dolgokra. Az igen. Beszélni kell Kag-hával. Igen, ezt kövessük. Emerald Grove. Ugye? Vagy nem, itt van. Beszélj Kagával. Mi itt vagyunk, akkor erre... Akkor erre körbe.
Jó. Nagyjából tudom. De le vagyunk harcolva majd. Milyen lehet a leges-leges legnehezebb fokozaton a játék amúgy? Ha még itt is ilyen nehéz. Matt is. Hát te? Boltos vagy? Hold out your hand, lady. Let me show you something. Na. Go on. Take this ring. It's Tedd el azt a lucky. gyűrűt, szerencsét hoz. De én róg vagyok. I never learned names or anything. Just the tricks. Anyway, forget that. Take the ring. I want to show you how lucky it is. Aha. Ó, ez biztos sikerülni fog. Ez nagyon értek. 10-es kell dobni. Weeping, bleeding hells! Okay, maybe you don't need extra luck. But since you're already holding the thing, call it. Heads or tails? Micsoda, heads or tails? Hát, tails. Tails it is! See? That's the kind of luck you get from one of my lucky rings. I've got more where that came from. Real cheap too. Interested? I don't know what you mean. Hey, that hurts. I'm running an honest... okay, what's a tinker's trash? Uh-huh. Huh. Interesting. Át akart And I verni. promise, this isn't a tinker's trash scam. Look, I swear to you, these rings are the real deal. I promise, I'm not running a scam. Last chance. You want to look at my stuff or not? No fooling you, is there? Nem All bizony. right, get walking. Leave some room for the chumps, huh? És nem is lehet vásárolni. Think you could stand back a ways, pal? I'm fishing for chumps here. Akkor ez nem is boltos. Oh, I don't have any money or anything to sell. My partner does that. What? I'm the guard. So don't steal anything. I'm watching you. Aha. Érdekesek ezek. Please, let us through. Engedjetek be! Nem szabad belé. Jó, tényleg valami rituálét kell Let akadályozni. my daughter go right now! Engedjétek a She's a lányomat! thief, hell spawn, and you will wait for Hol Corpus volt? judgment. Now És get back! Kágyának az ítéletére kell várni. Let me through, Mragrasham, or I'll rip your damn throat out! Feltépjük a torkodat, hogyha nem engedtek be. Az igen. Maci. Ha! Erre miről van is szó amúgy? Te voltál az? We Most need to kiabált. get Arabella out, now! You heard the guards. They're waiting on Corker to give word. I'd sooner trek through the 9 hells than trust
Nem lehet bízni abba a kígyóba, azt mondja. Mi történt? Arabella tried to steal their idol. Valamit megpróbált ellopni a lányok. Druidák pedig. They need it for their precious ritual. Oh, it's all my fault. I told her I wished the wretched thing would just disappear, or better yet, explode. Now Arabella's being judged by a bunch of druids who hate us. El akarják ítélni a lányokat lopásért, amit elkövetett. This grove is like a cauldron about to boil over. I say we check in on the child. Nézzük meg a gyereket. Egyetértek. Mondhatnánk, hogy megérdemli a büntetést. A bűnöseket el kell ítélni. Nem. Megyünk gyerekért. Thank you. They won't give us the time of day. Hurry! I'm at the end of my tether as is. Can't take this waiting. Oké. Kibaszott rituálét csinálnak itt épp. De azt le kell állítanunk, ugye? Maci. Nem félek a macitól. Integes. Magrin, give her a chance. You, get back! Ignore them and proceed. Így van. Keep back! Force my hand and I'll show you its claws. A moment, Giona. Egy pillanat, megmentettem az egész várost. Oh, I understand. You. Apparently Korga wants to Korga see látni you. akar, én is akarom Go látni ahead. őt. Oké. Ó, itt nyomatják a rituálét nagyba. Mi a fenét? Idol of Sylvanus. Azt próbálták meg ellopni. Hello, hello. Hello. Ah, my good friend. You were at the Milyen gates just barátod, now, nem is no? ismerlek. When the goblins came, you saw them up close? Persze, hogy A few láttam. questions, if you please. There's no overstating my interest. Ez egyébként úgy néz ki, mint Dandelion, mármint így az öltözéke. Glory. Now then, how would you describe that particular batch of Hogy írnád goblins? le azokat a goblinokat, a méretüket, meg a természetüket? Distinguishing qualities? You search your mind, successfully recalling various details of goblin behavior. A történelmet olvastam. Aha, tehát a pontos leírást adhatnám. Goblins were of a rare, jam-colored hue and wielded magic blowguns. A mythweaver. This man has no Hülyeséget ír. respect for truth. Nem tiszteli az And the igazságot. dragon they had marching in the rear, was it of the brass or silver variety? The truth, my friend. Not a jot more or less. Last question, then you'll be quite free. Did the attackers rally to the absolute when they fell upon the gates? They did, didn't they? Oh, curious. Oh, curious indeed. I've interrogated one. A captive in this very camp. She reports they've abandoned their god Maglabiet in favor of someone called the Absolute. Lehet, hogy őt engedtük ki börtönből. Never you mind. I'm on my way to their camp as we speak. I always knew my studies in Gukliak would come to some use. Aha, oda... ez meg akarja öletni magát. My friend, every story benefits from a dragon. Until we meet again. Jó, lehet mondani kellett volna neki, hogy legyen óvatos, de hát... Ő dolga.
Na. Would that we could speak freely, my Earthling friend. Alas, I've never learned to converse with your kind. Ide kell menni? Várj, ez micsoda? Hát szerintem mentek még egy nagyot. Így né? Emerald Grove. Ojoj. Elvesztetted az eszedet, Talga. Engedd el. Mi történik itt? Ojoj, kígyó. Please. I'm sorry. This is madness, Korga. She's just A what, Wrath? A thief? A poison? A threat? I will imprison the devil. And I will cast out every stranger. Ajaj. A death viper. Halál That vipera. poison before. A single drop of it could kill that Mérge child megöli a in a gyereket. heartbeat. 5 perc alatt. Girl? You mean parasite? She eats our food, drinks our water, then steals our most holy idol in thanks. Wrath, lock her up. She remains here until the rite is complete. And keep still, devil. Tila is restless. Come, Korga. We took back the idol. Surely... Do it. The snake's hiss of approval reveals its Uh-huh. intentions. Should the child struggle, it is poised to strike. The death of a child. A timeless Ajaj. tragedy that never Sötét dolgok grows járnak a old. fejembe. Az elmém azt akarja, hogy a kígyó megölje a gyereket. Hát ilyen nature-ben nem vagyok jó. Ebből se vagyok jó. Her life matters more than satiating your dark fantasies. Igen, a sötét Focus fantázia nem szabad and they're kielégíteni. gone. But clearly this child's life is in danger. Ó, nekik mehetnék. Nem, megpróbálok meggyőzni, és ha nem siker, akkor nekik megyek. Ha 12-es kell dobni. Ajaj. Nem már, hogy ilyen szar. Na még egyszer, ha nem sikerül, akkor nagy baj lesz. Azért mondom. Very well. She may go. Break your word, and my serpent shall feed. Sif, Tila to me! Megfogom a kígyót, azt a nyakat köré tekerem. My grace has its limits. Na, a gélnek itt. It hurts. Mi a fele történik? Thank you, Korga. Master Halsin... Halsin isn't here. Keep his name off your tongue, lest Tila pierce it. Ez a kígyójával van megáldva. No. I hate wolves. I didn't realize you were Farkasokat. frightened of wolves, Shadowheart. Everyone's Farkas. frightened of something. My fear is hardly irrational when you see the fangs on those things. Megijedt a farkastól. Nem bántott, csak megkóstol. I know that look. You're wondering why I was in pain before. Így van. Let's just clear the air about that now. It's just an old wound that hurts me from time to time. Nothing to be concerned about. It's nothing to do with the tadpoles, at least, in case your imagination is in danger of getting away from you. It's just something I have to live with.
Quite a lot, if I'm being honest. But it always passes quickly, so I can manage. Positive. You can trust me on that. Hát de nem mondott el semmit, hogy akkor most mi a fene van. Miért félsz a farkastól? They're ravenous predators with fangs like daggers. It's hardly an irrational fear to harbor. You've been decent to me so far. Maybe if you can, don't make me face any more of them. Hát de itt van mellettünk At egy... least, not alone. Hát el kell kerülni a farkasokat. Really? Some might think it makes me a liability. Maybe that's what I like about you. You're different. Na. Oké, ezt megbeszéltük. Tiring business, isn't it? All this traveling and adventuring. Why don't we take a little break, hmm? Allow ourselves a few moments of rest? Gives me a chance to talk to you about something. Well, valami fontos dologról kell rather beszélni. important. We've been on the road together for a while now, haven't we? Hmm? Survived some perils, Igen, már jó régóta overcame some kalandozunk együtt. obstacles. Ever since you were kind enough to free me from that stone, I've seen you demonstrate remarkable guile and courage. The way you stood in front of a crossbow to prevent a murder. The way you got Korga to release the girl. In short, I've grown to trust you. Na. The reason I make a point of saying this is that I've grown confident enough to tell you something I've yet to tell another living soul, except for my cat. You see, I have this condition. Very different from the parasite we share, but just as Valami deadly. halálos betegsége van. Fertőző. Meg lehet gyógyítani. Hazudtál végig? The specifics are rather personal, but suffice it to say that it is a malady I've learned to live with, though not without some effort. What it comes down to is this. Every so often, I need to get my hands on a powerful magical item and absorb the weave inside. Aha. Ez ilyen Doctor Strange-szerű valami? No, it's nothing like that. Magic isn't a narcotic to me, it's quite literally a lifesaver. I would not burden anyone other than myself with this were the stakes not so high, and the means of obtaining such artifacts challenging for a humble wizard to face alone. It's been days since I last consumed an artifact, since before we were abducted. It's only a matter of time before my craving returns. Oh. That is why I turn to you. I need you Mágus to help tárgyat me kell keresni, find amit el magic tudni állni. items to consume. It is vital. Dare I Nagyon say it? fontos. Critical. We've already done the finding. In fact, Nálam you van have egy, one azt in your mondja. possession. You know for yourself how hard won such an item was, and it will be no easier when even more are required to assuage my hunger. There'll be danger involved, or great cost. Milyen artefakt van nálunk?
Splendid. Bit of boldness will serve us well. I'm sure we won't have to look very far to find what I need. Faerun overflows with magic-infused treasure. As do our packs, as a matter of fact. We've such an item already in our possession. Primed for the moment the need arises. I hope I can count on you. Milyen item van nálunk, ami kell ennek? Beszéljünk a farkassal. Meg itt a patkány, vele lehet beszélni? Vagy ő is úgy jár, mint a mókus? You did well to speak up for the girl. That snake is fickle. A tragedy prevented. Akkor veszélyesnek tűnik? Well seen. Well spotted. We've let a snake replace our Igen, leader. egy kígyó lett a vezető. Ki az igazi vezető? Master Halsin. Master Halsin. Perhaps Goblin called, perhaps dead. He'd set Mistress Korga back in line. Hold her to task. Tehát a Stop vezető this az damn eltűnt, és ritual. akkor egy ilyen More nyomorult will vette die át a if the rite is finished. helyét. So many more, sent into a world gone mad. Meg kell találni Halsint. Nettit keressük amúgy. Ah, I see. You will find her deeper in the caves. Aha. Would you? I would give anything to see Halsin return home. Aha. Megtaláljuk. Sylvanus' blessing upon you, and Az my legyen. gratitude as well. Halsin is an elf with the presence of a bear. He left west with the Elfet kell adventurers. keresni, aki úgy néz ki, mint egy You won't medve. mistake the first druid for anyone else. Oké. Mennyi patkányt tartanak ezek. Úgy látom, hogy patkányokat nem rugom fel. Beszélünk a farkassal, biztos nem fog tetszeni Shadowheartnak. De kíváncsi vagyok, hogy tudok-e vele beszélni. Hello. Nem értek az állatokhoz, de próbáljuk meg. Vizes kell dobni. Na. Nem is rossz. Thul's fur bristles. He wants to jump, wants to bite. Harapni His eyes akar. dart back and forth as he sniffs the air. He can't see them anymore, but he can smell them. Many, many strangers. Go, boycsi. Jaj. The Nyugodtság wolf van. bares his teeth. He doesn't take orders from you. He would chase you down if not for his master. Nem szeret minket a kutya. Na, beszéljünk ezzel a picsával. Go on. Say it. You think I'm a monster? Hogy találtad ki? Yes, you would say so. I know your kind. You see only villains and victims. A viper bears her fangs defending her brood. I call her mother. You call her monster. No matter. I took back the idol of Sylvanus, and the rite is resumed. We will seal the grove, free from harm, free of intruders. Reach for your weapon. Akár csak itt simán megtámadhatnánk, már pedig itt nem lesz bezárva semmiféle bolt. And mine perish if he stays. You showed great mettle at the gate. The mettle of a skilled sword for hire. I want you to provide your services to Zevlor. Offer to guide the Outlanders out of the grove. I'm sure they'll reward you well.
They're to be gone before final prayer. If they are not, the Ki Viper akarják must zavarni. strike. Na hát ez a Viperának a megszállottja. Még mindig támadhatnék. Érdekes. Érdekes. You will do more than speak. This tale ends but one way. With the Outlander rot cleansed, and the grove forever shrouded. Isten, ez egy hülye picsa. Ezzel valamit csinálni kell. Lehet, hogy meg kéne támadni, de lehet, hogy rohadt erős és többen is vannak. Várja, te voltál ott a... Felélesztettünk, nem? Ugye közben nézem, hogy már 2 óra elmúlt, úgyhogy lehet, hogy lassan egy vágás. Meg beszélünk itt a népekkel. My savior. I wish you could have visited in better times. Ennyi. No it's. Please leave. Our hospitality has limits, and they were crossed long ago. Hát lehet, hogy... Why are you here? I sent you to Zevlor. The Right of Thorns. It is the Tree Father's gift that none come to harm. When we speak the final prayer, the great vine will sprout forth. The grove will be cloaked in bramble and thorn. No one enters, no one leaves. Menedéket Sanctuary. akar itt csinálni. None of this can happen while Outlanders infect us. Sylvanus demands that we choke them out. Hűha! Nettie, yes. She's bumbling about somewhere. But if your treatment is meant to outlast the Right, you'll be removed with the rest. Várjunk csak egy picit. Hát lehet, hogy mentek egy nagyot, és akkor... Vagy nem? Igazából... De mentek egy nagyot. Így. Aztán meg kéne keresni az igazi vezetőt, és elmozdítani ezt a picsát a helyéről. Keressük meg a... téged keresünk. I see you. Just give me a moment. Kimogatja a madarat. Várj türelmesen. Pontosan vagyok, mint egy madár. A moment. This medicatrix. Medikálja a madarat. There. It's up to her now. Life or death. Now, what was it you needed? Hát ő Nettie. Segítségre van szükségem most. I do what I can. For most folks, that's enough. Come here. Let's have a look at you. You seem healthy enough. A bit tired around the eyes, maybe. Valami belemászott a szemembe. A tadpole. Mind A flayer. mind flayer tadpole. Lehetnénk viccesek. That's a serious condition. Come, follow me. I might be able to help. Na, talán tud segíteni. Mi a fene? We need to be quick. This way. Gyorsnak kell lennünk, azt mondja. Enklávi könyvtár. This one had the same problem as you. Attacked us in the woods Úristen. together with some goblins.
tadpole crawled out of his head soon after. Ajaj. Rather too common as of late. At least that's what Master Halsin suspected. A pity you got me instead of him. He understands these things. Studied them. Still, Meg kell we keresnünk have akkor azt. options. Na mik az opciók? You don't have to be here for this. No, I'll stay. I'd rather know exactly what you're up to. All right. Let's see what we can do. Mi a terv? It might. But first things first. Tell me about Inside. your symptoms. Have you noticed anything strange happening? Hát ez mind igazából. Protected from on high. Sounds like the drow. Master Halsin said he was tougher than he had any right to be. How'd you pick up the parasite? Halsin was desperate to find where all this was happening. A mind flayer ship? But Master Halsin was sure. Look, you've been straight with me, so I'll be straight with you. Azért mondom. You're dangerous. Veszélyes vagy. If you transform here, we're all dead. But you seem like a good soul. Igen, jó lelkű You vagyok. deserve a chance to save yourself. Így van. This is a vial of wyvern poison. Az igen, tessék itt a méreg. You'll swallow it if you feel any symptoms. The thorn? Coated in a fatal toxin. It was a last resort, in case I couldn't trust you. I don't have a cure. Na, Only a way out. hát kösz I'm sorry szépen. for misleading you, but I had to be sure you weren't a threat before I told you everything. Most nagyon Now. mérges vagyok. Do I have your word or not? Jaj, tehát akkor mérget ad nekünk, hogyha bármi probléma lenne. Swear it. Nem hiszek az eskükbe. I hope it doesn't come to that, but thank you. Here. You know, I've spent my life treating folk and never once saw a mind flayer infection. Then suddenly, there's dozens of you. Maybe more. Master Halsin and I were Ez a tracking, végítélet napja studying, közeleg. trying to figure out what the hells was going on. Meg kell keresnünk azt a halszínt. Because you should all be changing. There should be a small army of mind flayers out there. But you're not. Weird powers aside, you seem perfectly normal. You can't cure what you don't understand. And as much as I know about mind flayers, I can't make heads nor tails of this. It's one of their worms for sure. But this one gives you powers. Telepathic connections. And it doesn't turn you into one of them. Not yet, anyhow. Could be. But there's a lot we don't know. Infected, folks like you, have been converging on an old temple of Selûne. And I've no idea why. When Master Halsin heard the adventurers were heading that way, he saw a chance to get answers. Joined on the spot. Whatever he found there, he didn't make it back. Aha. The thing is, I've sent birds to find him. But the Madarakat place is születnek talán. rotten with goblins. None of us can even get close. You, though, you're one of them.
Technically speaking, I mean. They won't kill someone carrying their parasite. If you can find Halsin and get him out of there, we can discover what he learned. And perhaps he can save your life. How's that sound? Thank you. It would mean everything to the grove. To me. I wish I could tell you what happened out there. But those adventurers were the only witnesses. And they're long gone. All I can say for sure is they all went to the old temple of Selûne. And Master Halsin didn't make it back. Good luck out there. And if things start to go bad, remember the vial. Remember your oath. Tehát van nálunk egy üveg méreg, hogyha baj lenne. De várjál már. Véletlenül meg ne ígyem amúgy. Vegyes kaszak, szerintem az lesz, hogy én itt tartok egy szünetet, csinálok egy hatalmas mentést, és innen fogjuk folytatni. Méghozzá azzal, hogy megpróbáljuk szerintem megkeresni ezt a... Hoppá! Csináljuk egy mentést. Így. Né. Akkor innen fogjuk folytatni, szerintem nem is nagyon búcsúzok el. Itt most lesz egy vágás.